én sem minden edzésre úgy jövök le, hogy hatalmas a lendület és motiváció, de tudom azt, hogy mi a végső célom, és ehhez muszáj minden nap megnyernem ezeket az apró csatákat. Tehát amikor azt érzitek, hogy nincs túlságosan nagy motiváció, tűzetek ki aznapra egy célt. Igen, most ugyanúgy szeretnék 8 ismétlést belenyomni a 18-asba. És ez egy kis csata, de ezek juttatnak el a végső célig. Mai nap egy felső testedzést szeretnénk nektek felvenni. Jelenleg úgy néz ki az edzéstervem, hogy 5 edzésnapon van, ebből 3 farizomcentrikus és 2 felsőtest. A felsőtest edzések pedig úgy oszlanak meg, hogy a fele hátgyakorlat, a fele pedig vállgyakorlat, tehát bicepsre és tricepsre nem végzek semmilyen gyakorlatot. Ugye bőven elég az a húzó és toló mozdulat, amit a váll és hátgyakorlatok közben csinálok, illetve az én kategóriámban nem annyira fontos, illetve nem kritérium az, hogy erős és definiált legyen a karunk. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I... Nézzük is a gyakorlatokat. Az első gyakorlatom egy húzóckodás lesz, amit kimondottan szeretek, az egyik kedvencem, mert tudom azt, hogy milyen nehezen kezdtem, milyen lassan tudtam benne fejlődni, és hogy jelenleg nagyon-nagyon jól megy már, ezért nyilván tudom, hogy mennyi munka volt benne, biztos nektek is ismerős az érzés, amikor van egy gyakorlat, ami nagyon-nagyon nehezen megy, nehezen fejlődtök benne, aztán eléritek azt a pontot, ahol elégedetten konstatáljátok, hogy na, igen, megvan az a szint, ahova szerettem volna eljutni. Jelenleg eljutottam már odáig, hogy most már jó pár éve megy saját testsúllyal a húzóckodás, illetve néhány edzés óta már plusz súlyt is tudok a derekamra kötve, rögzítve felhúzni. Nézzünk egy olyan első 2 körbe, 12 ismétlés saját testsúllyal. Első kör, pipa. Most magamra erősítem valahogyan ezt a 10-es tárcsát. Most így ez jelenleg a maximum, amennyivel eddig próbáltam ezt a gyakorlatot. Jelenleg én 63 kg vagyok, úgyhogy ez most 73 kilós húzóckodásnak minősül. Ebben ez egy picikét körülményes, tehát ez a gyakorlat, ez így már eléggé bonyolult. Ebbe kellene egy 8. Nem mondom, hogy könnyű, tehát azért ez egy bizonyos fokú előkészületet igényel. Ennél egyébként van egy könnyebb módszer, nyilván ha a teremben van súlymellény, legegyszerűbb, illetve még ilyen vasagabb gumikötéllel, úgy, hogyha átbújtatjátok a tárcsán, felveszitek a hátatokra, még ez egy módszer. Minden edzésemen, vagy edzésem előtt összemixelek L-arginint, kreatint, illetve EEA-t. Tehát ugye ez a 3 összetevő, amit edzés előtt, illetve közben szoktam iszogatni. Nekem ez a kombináció vált be eddig a legjobban. Ezt már szerintem egy éve körülbelül így fogyasztom, ilyen mixbe. Én nem is fogok nagyon ezen a közeljövőben változtatni. Azért ezt el kell mondanom, hogy ez nyilván ez kivesz erőben azért rendesen, ez a gyakorlat, ezért szoktam ezzel kezdeni.
A következő gyakorlat egy egykezes fűrészszerés lesz. Egyébként ezt szoktam lapsúlyos gépen is, illetve tárcsás gépen is kivitelezni. Azután lesz még egy hátgyakorlat, illetve ezt követi majd 3 vállgyakorlat. Egyébként, ugye, ahogy említettem, 5 edzésem van egy héten, ebből 2 vegyes felsőtest. Nekem ez jelenleg elég, mert arányaiban a felsőtestem elég erős a kategóriámhoz képest. Ezt próbáljuk szinten tartani, maximum nagyon picit növelni rajta az izomtömeget, és inkább az alsó testemre, farizomra főképpen helyezni a fókuszt. A hobbisportolóknak azt javaslom, hogy alapvetően ők is holisztikusan szemléljék az egész testüket, az egészet, hiszen ha egy izmot túledzünk a másik rovására, akkor az sérülés veszélyhez vezethet. Tehát mondok egy példát, hogyha csajok többsége nem túlságosan szeret felsőtestet edzeni. Azért lenne ez mégis fontos, mert hogyha van például egy nagy súlyos felhúzás, az már megy egész magas súlyokkal, akkor azért védeni kell a vállövet. Elég erősnek kell lennie a vállövnek, a hátnak ahhoz, hogy azt a nagy súlyt megtartsuk. Tehát én javasolnám mindenkinek, hogy egy egészként tekintsen a testére, és edzen meg minden izomcsoportot. Ez lesz a 4. kör, egyébként mindegyik gyakorlatból 4 sorozatot fogok végezni. Az első 2 körben általában ilyen 12-es ismétlésszámmal, a harmadik, 4-ben nyilván már nagyobb ellenállással, ott 8 ismétlés körül. Vége. Most jön az utolsó hátgyakorlat, ezután már csak váll lesz, szűk lehúzást fogunk csinálni. Lássuk. Közben vezetem magamnak a kis táblázatomba, edzéstervembe a használt súlyokat, hogy minimum szinten tartani tudjak, hanem még ugye progresszálni hétről hétre. Ha nem sikerül emelnem a súlyon, akkor próbálom még szabályosabban kivitelezni, vagy egy picit lassabban magát a gyakorlatot. Akkor. Vége. Hátgyakorlatoknak ennyi, most jön a váll.
A vállgyakorlatok tekintetében az első, az egy vállnyomás, lesz még oldalemelés, illetve hátsó vállgyakorlat is. Nekem a vállgyakorlatok közül, ami kimondottan a gyengém, az a vállnyomás, úgyhogy ezen szeretnék, illetve ebben nagyobbat fejlődni a közeljövőben. Az oldalemelés az, ami kimondottan jól megy, úgyhogy az oldalemelés a másik kedvenc gyakorlatom, ha a felső testnapot nézzük. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just... Egyébként lányok, nem kell félni a nagy ellenállásos felsőtestedzéstől, mert nagyon sokszor jön vissza az a gondolat többetektől, hogy fél nagy súllyal edzeni, mert biztos túlizmos lesz. Nem, tehát például rajtam is, amit láttok, ez 14 év munkája, ebből 5 év versenyszerű sport, illetve versenyzés, testépítés, tehát mi célzottan erősítettük ennyire a felsőtestet. Ez heti 1-2 felsőtest edzéssel nem nő akkorát, hogy 40-es karunk lesz, tehát ettől nem kell félni. Tehát még egyszer szeretném hangsúlyozni, hogy kell felsőtestet edzeni, nem kell félni a nagy súlyoktól, valamint azért fontos még a felsőtestedzés, mert ez adja meg a homokóra alakot. Tehát, hogyha van egy erős vállizomzat, egy fejlettebb széles hát, akkor a derekunk még keskenyebbnek hat. Tehát nálunk is a bikini kategóriában nem véletlen kell felső testet edzeni, megerősíteni, mert keskenyebbnek hat a derekunk. Tehát ugye a homokóra alakot ez nagyon szépen kihozza, megadja. Ahogy már említettem, a másik kedvenc gyakorlatom az oldalemelés. Ebben vagyok még úgy gondolom arányaiban erős. Az első körömet 12 kilóval fogom kezdeni, ebből lesz 2, és a harmadik, negyedik körben megpróbálok egy 16-os, illetve egy 18-as kézisúlyzót is. Én sem minden edzésre úgy jövök le, hogy hatalmas a lendület és motiváció, de tudom azt, hogy mi a végső célom, és ehhez muszáj minden nap megnyernem ezeket az apró csatákat. Tehát amikor azt érzitek, hogy nincs túlságosan nagy motiváció, tűzzetek ki aznapra egy célt. Igen, most ugyanúgy szeretnék 8 ismétlést belenyomni a 18-asba. És ez egy kis csata, de ezek juttatnak el a végső célig.
to fight, to die on. And this is my game to play, to claim up. Most jön az utolsó gyakorlat, ez egy hátsóvál gyakorlat lesz pegdeck gépen. Csináltam egy bemelegítő sorozatot, lesz ebből még egy, illetve 2 munkasorozat. I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? Első munkasorozat jön 8 ismétléssel. Egyébként a hátsóvál gyakorlat egy picikét mindig egy ilyen mostoha testvér. Sokan kihagyják az edzéstervükből, vagy nem igazán tudják, hogy hova kellene berakni. Én egy ilyen vegyes felsőtest edzésben, vagy edzés során legalább egy hátsóvál gyakorlatot mindig szoktam csinálni. Meg vagyunk a mai felsőtest edzéssel. Én ma úgy éreztem, hogy ez az edzés egy picit nehézkesebben indult, de ahogy említettem, van ilyen, kihoztuk belőle a legjobbat, legtöbbet, amit lehetett. Közben egyébként mindig megjön a lendület, úgyhogy közben mindig nagyon jól érzem magam. Nagyon szépen köszönöm, hogyha megnézed a videómat, illetve, hogy az előző videóban is elmondtam, fontos számomra a véleményed, úgyhogy a feliratkozásokat, illetve a kommenteket is külön köszönöm.